rendszerben. Tehát a meccs elején Waltner visszafordul az alapvonal felé, és nagyon okosan visszakínálja a labdát, két védőt megelőzve. Zatara még lő, Balajca véd, azonban a fejest már nem tudja hárítani. Ezzel a góllal szerzett vezetést a Zalaegerszeg. Aztán nem sokkal később az iménti gól előkészítője, Waltner Róbert eredményes, melye jobboldali beadására ketten érkeznek. Waltner a szemfülesebb, elfejelte a labdát Koplárovics elől. Így lett 2-0. Majd miközben a szurkolótáborok egymással voltak elfoglalva, melye a Böjtétől kapott labdát, itt csúsztatja meg az újpesti védő, elhelyezi a kapuba, ezzel 3-0. Egy 11-es. Waltner kezére pattan a labda, Arany megítéli, és ugyan fogja Vlaszák Tisza büntetőjét, a duplázást azonban már nem, így 3-1. És a mérkőzés végeredményét Zatara állítja be, ezzel a csodaszép kapásgóllal. 4-1 tehát, és azt hiszem, hogy még sokáig lehet gyönyörködni ezekben a találatokban.